Katarzis. Klasszikus zenéről őszintén, Szatmári Róberttel a Rádió Cafén. Sziasztok! Ez itt az Enyhe Katarzis, én Szatmári Róbert vagyok, és köszöntök mindenkit. Ma hárman ülünk itt a stúdióban, itt van velünk Küllői Péter, filantróp, 40 éves kor óta nyugdíjas, hiszen ő maga már nem dolgozik a bankvilágban, ahol számos és szép karriert futottál be, és a Bátor tábor hozzád kötődött egészen idáig, ha jól tudom. De ezekről majd fogunk nyilván beszélni, és itt van velem Lengyel András, aki ebben a műsoron szerkesztőtársam. Sziasztok, örülök, hogy itt vagytok, és beszélgethetünk egyet. Úgy érzem, hogy rengeteg mindenről lehet szó, és kell is beszélni. Én azt gondolom, hogy mindhármunk számára egyik legfontosabb fogalom az érték. Mit tartunk értéknek? A szó vicc az érték, Péter? Nagyon provokatív kérdés, de igazából mindenben a minőség az, amit érdemes megszerezni, vagy megtartani, az egy érték. Tehát, hogy jó szó vicc szerintem egy érték, de persze én elfogult vagyok, mert én ezt túl gyakran. Te szeretsz és szoktál szó viccelni, ugye? Folyamatosan. A politika számodra nem érték. Politika is lehet érték, akkor, hogyha van egy tehát a politikában, vagy egyébként egy csomó mindenben szerintem az szól arról, hogy mi a prioritási sorrend. Hogyha benne mennyi röbetű, akkor ezt gyakrabban használnám ezt a szót, de így nehezen tudom kimondani, de hogy ez prioritásról szól. Mi ér felül mit? Hogyha a hatalom megtartása az, ami az egyes számú prioritás, akkor szerintem nem keletkezik érték. Hogyha arról van szó, hogy szeretnék valamit építeni, és az alá rendelem a dolgokat, és voltak olyan politikusok a világban, és vannak is, akik ez szerint, akkor az egy érték. Igen, a politika nem arról szól, ma nem így látjuk, hogy a hatalom megtartása a prioritás legfőképpen? Sok helyen igen, de sok helyen nem. Hol nem? Ott, ahol szerintem az egyes számú prioritás az egyén tisztelete, és azért sok ilyen van. És ahol az egyén tisztelete és az egyén respektje az egyes számú prioritás, és alatta van az, hogy a hatalom megszerzése, ott lehet építkezni, ott lehet tudásalapú társadalmat, tudásalapú gazdaságot létrehozni. Sok ilyen ország vagy hely van? Igen. Jelenlegi tudomásod szerint mondjuk nyilván Nyugat-Európáról beszélünk elsősorban. Egy részéről, igen. És Amerikáról talán. Ott is, de hát Észak-Amerikában is van ilyen, Dél-Amerikában is vannak ilyenek, és egyre inkább Afrikában és Ázsiában is vannak ilyen helyek. Értem. Rengeteg interjúban hivatkozó Batthyány Jánosra. Mindig, amikor valamivel meg kell magyarázni valamit, vagy valamivel példálózunk, vagy szimbólumként használsz valamit, akkor Battyányival, hát mindig Battyányit használod. Ez csak egy példa, ez egy olyan szokás, ami ott marad benned a nyilatkozatok kapcsán, vagy ehhez van valami más kötődésed? Szegény Batthyány, igen, hát tulajdonképpen én arra emlékszem, hogy amikor fantasztikus magyar tanárom volt a Fazekas-ban, a gimnáziumban, de Battyányit azt valamiért memorizálni kellett, és hozzám nem állt annyira közel, és akkor ezt példaként szoktam mondani, hogy a mai világban abszolút nem a memoriterről szól, és nem arról szól, hogy, és át kell gondolni, mi az, ami az alap tudásban benne kell lennie, és kérdés az, hogy Batthyányi életrajza benne kell lennie, vagy Battyányinak a memoritere benne kell lenni, szerintem nem. Szegény. Igen, itt visszautalnék egy közelmúltbeli interjúdra, ahol nagyon-nagyon érthetően elmagyaráztad azt a 3 pillért, ami az erőforrástudás, a prioritástudás és a folyamattudás. Igen. Kérlek, hozd meg a hallgatókkal. Az erőforrástudás az pont arról szól, hogy megtanulom a fizikát, a matekot, a teniszt, a Battyányit, és rengeteg mindent. Erre fókuszál a tudás, és nagyon sokszor hogy az iskola, és erre fókuszálnak a szülők is nagyon gyakran, külön órák és egyebek. A prioritás arról szól, hogy mi ír felül mit, tulajdonképpen egy értékrendet tanítunk, amire már kevésbé fókuszálnak az iskolák, és kevésbé fókuszálnak sokszor a szülők. De a 21. században a legfontosabb az a folyamattudás, hogy tudom összekötni a pontokat, hogy tudok ebből valami újat kreálni, és ahhoz pedig kreativitás, kritikai gondolkodás, kommunikáció, kollaborációs tudás kell, és nem egy önéletrajznak, vagy nem egy memoriternek a tudása. Tehát ebből következő, hogy át kell gondolni, hogy mi az, ami feltétlenül szükséges ahhoz, hogy mondjuk egy József Attila memoriter, az benne kell, hogy legyen szerintem. Végre nem Batthyányi, vagy nem csak Batthyányi. De hogy át kell gondolni, és máshova kell helyezni a fókusz, mert a 21. században a tudás alapú gazdaságban a folyamattudás az, ami a kulcs, és nem az erőforrástudás. És mi még mindig az erőforrástudásra fókuszálunk. Itt Közép-Kelet-Európában, itt Magyarországon, mondjuk Nyugat-Európában talán nem, tehát ott már elmozdult. Hát itt is vannak olyan iskolák, amik elmentek abba az irányba, hogy a folyamattudásra, és ugye csapatban megoldani, mert mindent csapatban csinálunk, és nem arról szól, hogy meg kell tanulni, hanem arról szól, hogy hogyan tudom a kreativitásomat
együttműködésben felhasználni, és különböző gondolkodású emberek együtt ki tudnak hozni valami nagyon jót. Vannak ilyen iskolák, nem ez a többség, nem ez a lényeg. Mondasz ismertebb példákat? Mert tudom, hogy a Baltikumot például nagyon tiszteled egy csomó dolog miatt, és tehát hogy ez a folyamattudás hogyan realizálja azt, ami egyéb tudás a másik kettőből, erre hoznál példát? Hát például Észtország az egy kiváló példa, és ennek meg is van az eredménye, hogy megnézi Észtországot az ember, akkor 1,3 millió lakosú, azt hiszem, hogyha jól tudom, és több mint 10 unicorn is van, tehát $1 milliárd feletti értékű startup van, egy Skype, egy Bolt, egy Wise, egy csomó minden, és ez részben ebből fakad, hogy ha ez a fajta gondolkodás van, akkor ebből kijönnek olyan sikerek, mint amilyenek ezek a tudások. Hogyha az a gondolkodás van, hogy mindenben azt meg kell tanulni, és kvázi az egy hierarchiához kötődik egyre inkább, akkor azt várom, hogy megmondjanak nekem. És akkor én azt megtanulom. Tehát megmondják nekem a tutit, és akkor én azt megtanulom. Az a 21. században nem elég. Ez a lexikális tudás, amiről beszélünk, ez alapvetően alkalmas arra, hogy értékrendet adjon nekünk? Mert én azt gondolom, hogy kell egy értékrend, és akkor afölött meg kell tanulni kreatívan gondolkodni. Megy a klasszikusok felé, ugye? Klasszikusok. Muszáj. És hogy te adhat egy értékrendet? Ez az egész megközelítés? Ő magában a lexikális tudás szerintem rengeteg jó példát tud adni, hogy mi az, mi ír felül mit, és hogy mi az, amik jó példák voltak arra, de hogy az nagyon fontos, hogy ez a tudás, tehát hogy egy értékrend, azért abban benne van az is, hogy azt fölébredve is így gondolom, azt egy nehéz helyzetben is így gondolom. Tehát egy jó helyzetben könnyű azt mondani, hogy én ez fontosabb, mint ez is. Amikor van egy pocsék helyzet, vagy tudom én, lezuhan a repülőgép Perúban, és akkor az a választás, hogy meghalok, vagy megeszem a barátomnak a húsát, aki ott meghalt mellettem. Hozza az élet olyan helyzeteket, és ez egy nagyon extrém példa volt, de amikor eldönti, hogy mi ír felül mit. Tehát a lexikális tudás mellett, hogyha ez a sajátommá válik, ez a fajta prioritás, akkor tud ez működni. Hamvas Béla, ugye? Realizált tudás. A számból vettek ki a szót. Hány éves voltál, amikor ezt megfogalmaztad magadnak, amikor ez a gondolat, ez a sajátoddá vált? Az, hogy ez a fajta gondolkodás, ez a fajta kreativitás és ezek kombinációja vezethet előre? Én nagyon-nagyon szerencsés voltam, mert és mikor szoktam néha előadást tartani általában a digitális világról, akkor egyszer volt az, hogy valaki megkérdezte, hogy mondjam el egy mondatba, el tudom mondani egy mondatban, hogy mi a gyereknevelésnek a lényege. És akkor én azt mondtam, hogy a gyereknevelésnek szerintem az a lényege, hogy megpróbálni kihozni a gyerekből azt, ami benne van, hogy ő maga kihozza azt, ami benne van, bármi legyen is az, anélkül, hogy megfelelési kényszer legyen. És az én szüleim, ezt harmadik gyerek voltam, 14 évvel idősebb a bátyám, 11 évvel volt idősebb a nővérem, aki azóta meghalt, és valahogy egy ilyen kellő lazasággal és kellő keretrendszerrel neveltek engem, hogy én megmaradhattam gyereknek. Ma is azt gondolom, hogy egy gyerek vagyok ebben a sok hülye szóvic, vagy a csomó minden. A bátorság az egy gyerek dolog. A kísérletezés, a hibázás. Játékosság az egy gyerek dolog. Ez megmarad bennem nagyon erősen, és ez megmaradhatott bennem nagyon erősen. Ha már szülők, bocsáss meg, hogy szabadvágok, hoztad azt is, hogy, és ezt le is írtad többször, adó valaki, vagy kapó valaki. Én tudom a történetét, de sokan nem tudják, hogy hogyan lettél te adó. Hát egyrészt én azt a modellt láttam, hogy van értékrend, mind a két szülőmnél volt nagyon komoly értékrend, másrészt azt a modellt láttam, hogy adni az nagyon fontos. Az én édesanyám volt az, aki a két szlovák hadifogoly megszökött Auschwitzból, és leírta, mi van Auschwitzban, akkor ő folytotta le németből angolra és magyarra. És ez egy nagyon fontos szerepet játszott a budapesti zsidók megmenekülésében, és az, hogy a nemzetközi világ is megtudhatta, hogy mi történik ott. És erről nagyon sokáig nem beszélt, és rengeteg embernek hamisított igazolványokat, tehát alapvetően egy hős volt. Így nőttem föl, hogy azt láttam, hogy az adóág az egy nagyon fontos ág. És aztán én megtanultam, hogy ennek, és saját magam is láttam, hogy ez működik, hogyha az adókapok egyensúlyban van, közép-hosszú távon. Tehát elcsúszhat oda, hogy kapó vagyok, mert beteg vagyok, mert valami problémám van, de közép-hosszú távon minden relációban az adókapoknak egyensúlyba kell lennie. Én ezt láttam, és erre jöttem rá, hogy ez működik, és ez jó. És az adás az nem mindig ilyen nagy léptékű dolog, mint amit te mondtál, ugye? Ezt is elmagyaráztad egyszer nekem. Hogy ez a legkisebb rendszerekben is benne van, tehát ez egy szülő-gyerek viszonyban benne van, ez egy barát viszonyban benne van,
egyén társadalom, egy munkaadó, munkavállaló viszonyban, mindenben ott van az adókapoknak a viszonya kicsi dolgokkal, és ez egy gondolkodásmód szerintem. Vajon hány olyan ember képes így gondolkodni, és képes magáévá tenni ezt a gondolatot, amiről beszéltél, aki mondjuk ezt meg is teheti, akár anyagilag, akár pozícióját tekintve? Könnyű az én pozíciómból beszélni, de szerintem ezt mindenki megteheti. Tehát és meg is teszi. Rengeteg ember a maga módján, egy kis gesztussal, hogy köszön Igen, de valamiért mégis ritkán beszélünk a filantrópiáról. Egy-két ember kapcsán úgy szembe jön ez a fogalom, de nem túl igen, gyakori. de a filantrópia más, azt ahhoz kell, de az adok-kapokat mindenki meg tudja csinálni az életében. Azt igen. A filantrópia az más, és a filantrópia az adóágnak a dominánssága, de azt kell mondjam, hogy én azzal, hogy az adóágra fókuszálok az elmúlt 23 évben, a 10-szeresét kaptam vissza, tehát hogy ez egy nagyon önző dolog is egyébként, mert rengeteg jót kap az ember. Ezt is úgy gondolom, hogy sokkal többebben meg tudja csinálni, mert ez nem csak a pénzről szól, mert nagyon sok ember a saját idejével, a saját tudásával teszi, és sokan teszik ezt. Tehát, hogy ezek én ilyen diszpinty vagyok, mert ez enyém látványos, de egyébként rengeteg ember teszi, és rengeteg ember érdemli meg ezért az elismerés. De az, hogyha valaki visszavonul, valaki a fókuszálnak az életébe ezt teszi, és még ezt anyagilag is megtámogatja, ebben kevesebben vannak, és ebben valószínűleg kevesebb az a modell, aki ezt követi, és talán ezért lettem én egy ilyen pintyőke, de hogy ezt is azért többen meg tudnák csinálni, de hogy a kérdés mindig arról szól, hogy hogyan definiálom a sikert. És a sikert azt nagyon sokszor külsőségebe definiáljuk. Mennyi pénzem van, mennyi hatalma, mennyi ismertségem van. És én nagyon régóta úgy definiálom a sikert, hogy a belső békének, a belső egyensúlynak a megtalálása. A belső egyensúly megtalálása nem megy az adok-kapok egyensúlya nélkül. Egyszerűen nem megy, meggyőződésem. Uh-huh. És ezt mióta tudod? Hát ezt most már az 23 év óta biztos tudom, de 31 éves voltam, amikor azt mondtam a titkárnőmnek, hogy én 40 évesen vissza fog vonulni, és nem tudtam, hogy mennyi pénzem lesz. És 31 évesen már tudtad, hogy megtaláltad a belső harmóniádat? Nem találtam meg. Nem találtam meg. De most már megtaláltad? Már régóta megtaláltam, azt gondolom, hogy megtaláltam. Soha nem lehet teljesen megtalálni, mindig van út előre, de hogy abszolút azt gondolom, hogy megtaláltam, de 31 évesen gondoltam azt, hogy azzal, hogy én ennyit kaptam az életből, meg az, hogy én erre fókuszálok most, és 24 hétben ezt csinálom, mert egy befektetési banki szakmát nem nagyon lehet másképpen csinálni. Ez nem fenntartható, és én 40 évesen vissza fogom vonulni, és én fogok visszaadni. Tehát ez az elhatározás, ez ott volt. Na hát ezt viszonylag kevesen gondolják így. Erre utaltam, tehát mondjuk a te szakmádban. Tehát inkább sikerorientáltak, profitorientáltak, sok pénzt akarnak keresni. Egót nehéz. Tehát én is amikor Londonban visszajöttem, és még egy évet elvállaltam, hogy egy legnagyobb befektetési banknak a közép-európai, vagy Emerging Europe tanácsadója leszek, heti egy nap, vagy havi egy napot, akkor az ego miatt csináltam. A fontosságtudat. Azt nehéz elengedni. Nem a pénz. A gyerekeimnek nem adok, a tanításokat adom, de nem adok nekik pénzt. Mindenki azt értékel, amit saját maga hozott létre. Az ego és a fontosságtudat, hogy vissza fog-e hívni de fontos valaki, vagy nem fog visszahívni. És aztán miközben az élet ezek fantasztikus szűrők, mert egyszerűen tök jó, hogy megtanultam, hogy ki az, akinek csak a pozícióm számít, és ki az, akinek én számítottam. Tehát azzal, hogy visszavonultam, és ez a szűrő megvolt, és utána aki átment a szűrőn, azok igazi kapcsolatok. Hány százalék maradt kb? A többség. A többség? Tényleg? Igen. Tehát nem csak... Azt hittem, más fogsz mondani. Nem. Szerencsém volt ez is ebben. De én tudtam, hogy azt fogja mondani, hogy amikor rácsúszik az embernek az egójára a névjegykártyája, az egy ilyen azért nagyon döntő, nagyon vastag vonal, és talán nagyon nehéz visszajönni. Igen, csak én mondjuk abból indultam ki, hogy nagyon sokunkat olyan kapcsolatok tartanak fönt, akik igazából érdekorientáltak, tehát nem biztos, hogy őszinte barátokkal és emberekkel vagyunk mindig körülvéve. És hogyha én elvesztem a hatalmamat és a befolyásom, akkor egyszer csak azon kapom magam, hogy a barátaim száma megcsappant. És tegyem hozzá azt a kérdést, hogy tehát az függetlenség, amikor neked föl kell hívni embereket? Mert ugye a függetlenségnek egy nagyon fontos érték. Az függetlenség, ha fel kell hívnom embereket azért, hogy? Nem, mert ha naponta erről szól az életem, akkor az nem függetlenség, de hogyha egyszer az életben mindig van, hogy valamilyen ügy miatt kell az tök rendben van. Mert hogy igazából ez abban benne van, hogy és hogyha azt mondja, hogy nem, akkor megyek más irányba. Tehát, hogy nincsen ebben, vagy nem veszi fel a telefont, akkor nem veszi fel a telefont. Ez nem egy kudarc. Önkényesen elvinném
a következő pár percet a művészet irányába. Olyan modellt honosítottál meg Magyarországon 10x éve, 17 esztendeje, 18 esztendeje, ami bevonja ugye a képzőművészetet abba, hogy a rászoruló gyermekeknek az élményét lehessen finanszírozni. És benne voltál a Zeneakadémiában is, mint gazdasági tanácsadó a testületben nagyon sokáig a 2000-es években. Miért fontos? Miért volt ez fontos? Behozott olyan embereket, akik az elitből ezt meg tudták tenni, hogy finanszírozzák azt, ami szerinted fontos a társadalomnak, vagy pedig te magad szenvedélyesen szereted ezeket a dolgokat, és szerinted ez áthúzódik mondjuk minden területén az életnek. Mi volt a motivációd? Is. Az egyik motiváció az volt, hogy forrásokat találni, ez a Bátortábor alapítvány volt, és ennek az aukciója forrásokat találni, de hogy fenntartható módon forrásokat találni, és fenntartható módon csak win-win szituációk tudnak működni. Amikor mindenki nyer. Tehát hogyan tud ez úgy működni, hogy ez ne csak a Bátortábornak hozzon pénzt, és ne csak annak, aki ott van és ad, és egy élményben vesz részt, hanem a művészetnek is és tudjon adni. És a művészetnek úgy tud adni, hogyha ezt minőségét tesszük, és hogyha ezen keresztül keletkeznek új gyűjtők, keletkeztek nagyon sokan, akik ide jöttek, és utána a művészet beszippantotta őket, hogyha ez egy érték ide bekerülni, ehhez kellett egy profi elismert zsűri. Tehát, hogy rengeteg olyan tényező volt, ami azt tudta eredményezni, hogy ez egy ide rang bekerülni a Bátortábor aukcióra, és azáltal tud fönnmaradni, azáltal fenntartható. Továbbra is maradnék itt. Számodra a gyűjtemény van sajátod is, vagy amit látsz, akikkel együtt dolgozol, az téged igazán megmozgat, vagy ahogy téged ez sokszor ér, akár mint vád, akár nem tudom, megjegyzés, hogy csak mint befektető, idézőjelben, melyik? Szintén is? Nem, ez nem is. Egyszer volt az, hogy én beszálltam egy művészeti alapba, aki az alapkezelő, kiderült, hogy egy értékrenddel nem nagyon rendelkező, sőt nem is volt korrekt, úgyhogy ez egy bukta volt, de én akkor el is határoztam, hogy ez tulajdonképpen csak kizárólag az élvezetről szól, a szívről szól. És az agyammal én maximum azt csekkolom, hogy nem csinálok-e hülyeséget. De én csak olyat vásárolok, amivel én együtt tudok élni, ami föl tud kerülni a falamra, vagy a családomba, akinek a falára ő szereti, és együtt tudok vele élni, és ebben nem nagyon van exit. Tehát, hogy ez nem arról szól, hogy akkor én ezt most egy asset class-ként használnám, és akkor adok-veszek. Ez nincsen. Volt egyszer egy ilyen elvetélt kísérlet, és meg is érdemeltem azt, hogy ebben jó nagyot buktam. Miért nincs exit? Nincs ennek hosszú távon értéke? Most gazdasági értelemben? De lehetne exit, csak hogy hát ezeket akkor van exit, ha valamiből kiszerettek. De igazából, hogyha szerettem, akkor nincs exit. És a Zeneakadémia? A Zeneakadémia az arról szólt, hogy hát én alapjában én a jazz szeretem, meg a rockot szeretem, tehát a komoly zené... Álljunk itt meg, ugye? Tehát, hogy igen, akkor neveket kérünk, zenekarokat, jazzből? Előadókat, jazzből, rockból, bármiből. Hát gyerekkoromban nekem a Pink Floyd volt a csúcs, és mert szerettem persze a Beatles, meg a Rolling Stones, meg a bátyám alatt lakott a Surányi Péter, akinek olyan magnója volt, meg minden zenéhez hozzájutott, hogy én akkor már kiskoromban hallgattam a Bee Gees-t, meg a Animals-et, meg egy csomó, Herman's Hermes, meg egy csomó minden más. Úgyhogy ezen nőttem föl, és akkor lett Pink Floyd az, ami nekem tényleg a csúcs volt, és tulajdonképpen nagyon sok koncertre el tudtam jutni a világ különböző táján, de az eredeti Pink Floydra sajnos nem tudtam eljutni, mert amikor 19 évesen Londonban voltam, akkor koncerteztek, de az összpénzem az egész 3 hétre nem volt elég ahhoz, hogy azt hiszem a jegynek az 1/3 ki tudjam fizetni. Álljunk meg a Pink Floydnál, ugye? Én kérek elnézést ismét. Döntsük el a Waters-Gilmour vitát. Mármint, hogy ki a jó, vagy ki képviseli jobban a... Hagyjuk Pétert kibontakozni. Most igen. Én megint értékrendben gondolkozom, és nekem az értékrendben az, amit a Gilmour és a másik kettő képvisel, az sokkal közelebb hozzá, mint az, aki a Waters, aki nekem úgy jön át, mint egy valamilyen módon
a saját belső békéjét nem megtalált valaki, aki ezt nagyon sok módon kompenzálja, nem csak ezen a módon, amit itt csinál. És mit közvetítenek számodra a Gilmour és két társa, az, amit mondjuk Roger Waters-szel szemben tudsz állítani? Nevezzük meg Masont és Ricky Wrightot. Igen. Azt, hogy tehát egyrészt nem izmosak. Tehát nincsenek az, hogy be vannak izmosodva arról, hogy nem valami ellen határozzák meg az életüket, hanem... Nem akarnak 1000%-kal közölni valamit és szétformálni. Lenyomni a torkomon minden áron. Igen. Igen, volt az, kicsit sok ebben. Sok ebben. Ugye akkor... Egy fantasztikus zenész. És tudtátok, hogy írt operát is egyébként? A Kaira címmel. Igen. Klasszikus zenész. Szóval zenészként, meg szövegíróként tényleg csodálatos, de azt érzem, hogy egyre izmosabb. Igen. És én meg azt tanultam az életben, hogy izomból nem nagyon megy semmi, hanem csak lazán megy. Szóval, hogy tőlem távol van az, amit csinál. Az ő koncertjén voltam, de az eredeti Pink Floyd koncerten nem voltam. És aztán nagyon, nagyon szerettem a Dire Straits is, és a Knopflert, aki aztán utána, amikor Tina Turnernek írt meg hogy megváltoztatta a Tina Turner életét az a lemez. És szóval ez az a korszak volt, amit én nagyon szerettem, és nagyon közel állt hozzá. És aztán ugye azzal, hogy éltünk Londonban, azzal ezt még jobban meg tudtuk élni, és mind a ketten a feleségemmel nagyon szerettük a jazz zenét, és minden héten szinte voltunk a Queen Elizabeth Hallban, a Royal Albert Hall mellett a Queen Elizabeth Hallban, ahol ilyen nemközi jazz koncertek voltak, és akkor Paquito de Rivera, vagy Jazz Jamaica, és rengeteg olyan akkor még nem annyira ismert Afrikából, Közép-Amerikából jövő, Dél-Amerikából jövő jazzzenész, aki aztán később nagyon híres lett. Úgyhogy rengeteg koncertre jártunk, és ebben nincs olyan, hogy akkor valaki, aki úgy azt mondom, mint egy Pink Floyd. Olyan van, hogy akkor inkább olyan van, hogy ilyen élmények. Tehát például a feleségemnek az egyik születésnapján, akkor megvicceltük őt, hogy akkor Brüsszelben egy hazugsággal tudtuk elvinni őt egy Norah Jones koncertre, és nem mondtuk meg, hogy Norah Jones koncert, és akkor jól. Tehát, és akkor ez megmaradt nagyon erősen. De hát a Norah Jones-tól kezdve a Pat Methenyig és a Dave Brubeck és mások, ezeket mind nagyon. Feleségedet említed, és azt hiszem, hogy meg szabad kérdezni, hogy a mai napig, tehát mit adott neked, mit ad neked, és azért merem ezt megtenni, hiszen el fogod mondani, hogy mi történt, mert ugye a transzparenciát nagyon fontosnak tartott. Tehát ezt a kettőt firtatnám itt. Feleségem, ő 2018-ban 52 éves korában meghalt, és előtte 7 évig küzdött egy daganattal, ami egy ugyanilyen génhibája van, mint amilyen az Angelina Jolie-nek is, ezt nem tudtuk, hogy neki van. Mamája és nagyomája is ebben halt meg. És a 7 évből 6 nagyon jó minőségben telt, és megtanított rengeteg mindenre, nem csak ez a 7 év, hanem előtte is. Egyrészt előtte, amire megtanított az, hogy én alapjában véve egy mind-heart, egy agy-szív ember voltam. És ő meg egy szív-agy, egy heart-mind valaki volt. És hogy igazából az életben azt gondolom, hogy mindenhez az a jó, hogyha 50-50% van mind a kettő benne. És úgy állni hozzá. És az ő hatása volt alapján, vagy ez a kapcsolat és ez a partnerség, ez hozta ki azt, hogy szerintem mind a kettőnkben lett egy ilyen közel 50-50-i dolog, ami nagyon sokat segített mind a kettőnek abban, hogy megtaláljuk a békénket. Aztán az is, hogy az is rengeteget adott, hogy az ő bölcsessége a halálhoz való hozzáállásban. Én nekem meghalt a nővérem, amikor 23 éves voltam, és lett az ő 8 éves kislányának, én lettem a gyámja, meg utána egy évvel meghalt a papám, aztán néhány évvel a mamám. Tehát, hogy a halál azt tudtam, hogy az életnek a része, de azt a fajta bölcsességet és azt a fajta barátságot, amit lehet kötni a halállal, azt a feleségem tanította meg, hogy ezt hogyan lehet elfogadni, és hogyan lehet ebben barátságban lenni, és behozni az életbe, amennyire lehet.
és a minőséget nézni, és nem a mennyiséget nézni, és hogy egy üres bakancsistával tudott elmenni. Szóval rengeteg olyat adott, ami szabadságot ad, és felszabadított őt is, a gyerekeinket is, és engem is. És azt is, hogy az életet meg kell élni. Tehát, hogy ez amikor arról beszélünk, hogy amikor én 24 hétben dolgoztam, és folyamatosan, hogy értsétek meg, hogy hát ezt miattatok csinálom, ez egy ortály nagy hazugság volt. Mert igazából én saját egó miatt csináltam. Azért csináltam, én akartam, hogy kimenjen a gőz, én akartam megmutatni, hogy ezt el tudom érni. És hogy a jövő volt nagyon fontos az én életemben, hogy majd azért, mert hogy. És közben aztán megtanított nagyrészt ő meg az élet is arra, hogy a jelen annak kell a legnagyobbnak lenni. A jövő fontos, egy vezetőnek mindig fontos, hogy lásd előre a jövőt. A múlt meg a maximum annyiból a szempontból fontos, hogy mit lehet belőle tanulni. De én azt nem szeretem, amikor valaki, vagy akár egy ország is túlságosan a múltban él. Erre van egy nagyon érdekes felmérés, ami egy Kulturális Intelligencia című könyvben, hogy akkor melyik terület, mennyi van a múltban, 100-ból, mennyi van a múltban, mennyi van a jelenben, mennyi van a jövőben. Az embernek a saját életében is érdekes végig gondolni. Nekem például a jövő volt a legnagyobb, és most már hosszú ideje a jelen a legnagyobb. Ez jó gondolat. Átkötnék kell. Te mondtad egyszer nekem 10 pár évvel ezelőtt, hogy a Bushido-ban ott van valahol az elején, hogy minden reggel képzeld el a saját halálodat. És nagyon sokat fog segíteni ahhoz, hogy jelen kelet fontos neked voltál, de azért mentél el, mert valamiért már fontos volt előtte. Az én papám katolikus vallású volt, akit kitagadott az egyház, mert a gyerekeit evangélikusnak keresztelte meg. Mamám evangélikus volt, de egy kikeresztelkedett zsidó családból származott, és ő mentett rengeteg embert. Az én saját tehát a családnak is volt egy útja, és az én utamban talán a buddhizmus került a legközelebb hozzám, és ez vonzott is, voltam is sokszor Ázsiában, olvastam is erről. De mindig is azt éreztem, hogy a csúcs valahol, ahol ez igazán őszintén, vagy legőszintében megy egy helyen, amit most hívjuk egy országnak, az Bhután. És akkor bakancsistában az utolsó tétel az Bhután volt, amit tavaly októberben sikerült oda eljutni, és mi a feleségemmel azt gondoltuk, hogy oda spirituálisan meg kell érni, hogy elmenjünk Bhutánba. Ha nem csak arról szól, hogy szeretnénk, hogy milyen gyönyörű, mert egyébként fantasztikusan gyönyörű. És akinél voltál, mondjuk ki a nevét, kérlek. Majd kimondom, igen. És akkor ennél többet adott Bhután, mert hogy és akkor mire megértünk, addigra beteg lett, és akkor nem tudtunk elmenni. És akkor azt éreztem, hogy én azért is megyek, mert hogy szerintem ő ott van. És akkor emellett érdekelt az, hogy van ez a Gross National Happiness, tehát nem GDP van, hanem Gross National Happiness. És akkor még az egy külön ajándék volt, hogy egy ismerősöm, aki nagy Bhután rajongó és visz embereket, ő összekötött egy Dr. Karma Punco nevezetű fantasztikus tudóssal ott, akinél tölthettem 2 napot, és egyébként a Punco az ott olyan, mint a Kovács, tehát ez egy ilyen jópofa név, de hogy az ott az alapnév, és nála töltöttem 2 napot. És aki egyébként oxfordi végzettségű ember, tehát tudja a nyugatot is. És professzor, és tudja a nyugatot, igen, és startupokat is támogat, tehát hogy nagyon benne van ebben a világban, és ővele is tudtam 2 napon keresztül beszélgetni és meditálni. És ez ugye együtt egy nagyon-nagyon kerek dolog volt, és abban a szempontból is kerek volt, hogy úgy adott egy iránymutatást, megkérdeztem, hogy mik azok, amik az ő életében a vezérelvek, és akkor ő azt mondta, hogy 4 dolog. Az egyik a mindfulness, de a mindfulness, a tudatosság az nem egy agyi tudatosság, hanem egy agyi és szívi tudatosság. Tehát a szívemmel és az agyammal értek meg egy helyzetet, és a szívemmel és az agyammal keresem rá a megoldást. A második az a no harm, hogy direkt nem okozok senkinek harm, azt nem tudom, milyen jó szó, ez több, mint fájdalom. Kárt, igen, direkt nem okozok senkinek kárt. A harmadik az a loving kindness, hogy szerető kedvességgel közelítem meg az embereket, és a negyedik a szabadság. És azt is mondta, ami nagyon fontos, ha az én indítékom az, hogy no harm, és hogyha az én módom, amivel a másikhoz közelítek, az a loving kindness, a szerető kedvesség, akkor fájdalmat okozni a másiknak, az tök rendben van, mert fájdalom nélkül nincs előrelépés. És én elég őszintén élem az életemet, és mindenkinek elmondom, amit gondolok, és azt gondolom, hogy ha nem tetszik, akkor az nem az én problémám, hogyha megkérdezte a véleményemet, akkor nekem az a feladatom, hogy elmondjam. De nagyon odafigyelek azóta arra, hogy ezt megfelelő indítékból tegyem mindig, és ne legyen bennem indulat, és megfelelő módon tegyem, hogy a szerető kedvesség benne legyen, hogy jót akarjak neki, és legfőjebb aztán az ő dolga, hogy ebben mit kezd. Meg a 3 méreg, amit mondtál.
Segíts. Igen. Elengedés, nem tudás, és a harag. Igen. Tehát az elengedésről nagyon sokat beszélsz. Igen. A nem tudásról beszéltünk, tudásról, nem tudásról. A haragról most beszéltél. Az elengedés, mint olyan? Az elengedés meg azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos része az életnek, és ugye ebben a keleti filozófia azért tud olyan erős lenni, mert azt mondja, hogy nem kell, most nagyon leegyszerűsítve, nem kell mindent egy életbe benyomni, hanem a karma, ahogy élünk, a működésünk, az meghatározza, hogy következőre, hogy hova jutunk. És tudjunk elfogadni dolgokat, és tudjunk elengedni. Van az a híres ima is, ami azt mondja, hogy Uram, add meg, nem tudom pontosan, hogy van, add meg azt a fajta bölcsességet, nem azt a fajta erőt, hogy meg tudjam változtatni, amit meg kell változtatni, azt a fajta alázatot, hogy el tudjam fogadni, amit el kell fogadni, és azt a bölcsességet, hogy tudjam, hogy kettő között hol a határ. Tehát, hogy ez minden vallásban ott van valahol, hogy az elfogadás és az elengedésnek a fontossága az benne van. Én ezt megtanultam saját életemben, és a feleségem halála megtanított rá, és a halálának a módja, és ennek az egész 7 éves út megtanított rá, hogy ez mennyire fontos az életben, és ezt minden nap alkalmazom, és ebben vannak látványos elengedések, mondjuk, amikor felállok a bátortábor elnöki pozícióból, de egyébként az életben folyamatosan vannak elengedések és elfogadások. Miért történt, ha már így szóba hoztad a bátortábort, akkor ennek mi volt az oka, mi volt a belső és külső motivációja? 23 év, az túl sok, az túlhordás egyrészt. Másrészt én azt gondolom, hogy egy vezetőnek az a feladata, hogy egy olyan szervezetet létrehozását segítsen, ami nélküle is működik, vagy nélküle működik. Tehát, hogy ne kelljen, az a jó vezető. Erre mondta azt valaki, hogy egy A-típusú vezető A-típusú emberekkel, vagy A-minőségű vezető A-minőségű emberekkel veszi körül magát, egy B-minőségű vezető C-minőségű emberekkel veszi. Meg állandóan hallani akar, hogy ő a legjobb. Tehát ez nagyon fontos, hogy egy olyan csapat legyen, és egy olyan csapat van, aki ezt tudja működtetni. Aztán az is fontos, hogy én 63 éves vagyok, és a foci hasonlatban azt tudom mondani, hogy kevés csatár van, aki 30 év fölött tud olyan intenzív, ebben az intenzív, mondjuk a Premier Ligában sikeres lenni. De én már vagyok csatár. Védő van, 38 éves, kapus van, 45 éves. Nem az én feladatom már ez az egész. És ezeknek az egyveleg eredményezte azt, hogy én ezt régóta terveztem, és aztán másfél éve elhatároztam, és megpróbáltam a lehetőleg simábban ezt a dolgot levezényelni, hogy minél kevesebb változás legyen, vagy minél kevesebb érezze ezt a bátortábor és a körülötte lévő kör. Ezért is van az, hogy belülről jön az utódlás is. Térjünk vissza arra a témára, amiről az előbb beszéltünk. Igazából nem akarok túl sokat ezzel foglalkozni, csak eszembe jutott valami, hogy volt vagy illetve van az a híres ex-katolikus pap, a fiatal srác, aki nagyon bátor dolgot szokott nyilatkozni a közélettel kapcsolatban, tehát nem feltétlenül áll be egyfajta bizonyos nyilatkozati sorba, és ott is hagyta a katolikus egyházat, ha jól tudom, nem tudom, azt most sejtek, kiről van szó. Kodász András? Így van, bocsánat, köszönöm. Na, és ő mondta azt, hogy tulajdonképpen az a katolikus egyház egy multivállalat, aminek a legfőbb terméke, produktuma, szerintetek micsoda? Engem nagyon meglepett, amit mondott, nem erre gondoltam. Érdekel, hogy mit gondoltak erről. De a katolikus egyház, mint cég, mint company, milyen terméket árul? Mi a fő produktuma? Hit. Ugyanezt mondtam volna. Mondom. Örök élet. Örök élet, mondta igen. Ő. Igen. Csak visszatérve az elengedésre és a halhatatlanságra. Azt mondja, az örök élet a fő terméke az egyházak. Milyen frappáns, nem? Abszolút, igen. De hát én miért hiszel bármiben? Azért, hogy a lelked halhatatlan legyen. Igen. Ezért van sikeres már baromi régóta. Így van, de az egy nagyon fontos dolog, van egy nagyon híres vietnámi buddhista szerzetes, akinek el kellett menekülnie Vietnámból. A vietnámi háború alatt, mert a háború ellen prédikált, és Amerikába ment, és Martin Luther Kingnek lett jó barátja. És a kereszténység nagyon közel került hozzá, és neki az egyik könyve az a Élő Buddha, Élő Jézus című könyv, és az arról szól, hogy mi az ő baja a kereszténységgel, és a baja az, hogy túlságosan
Istenre fókuszálunk, hogy ő oldja meg a mi problémánkat, és nem elég a Szentlélekre, a bennünk lévő isteni energiára fókuszálunk, hogy mi mennyit tudunk tenni azért, hogy az a dolog jobb legyen. És ilyen szempontból a karma, például az ázsiai vallásokban, az pont arról, tehát azt a Szentlélekkel lehet összehasonlítani. Arra kell fókuszálni, úgy gondolom, és nem arra, hogy valaki más helyettünk megoldja. Igen. A Zenakadémiára térünk vissza egy kicsit. Ne térjünk vissza egy kicsit, hanem menjünk bele. Egész pontosan. Amikor te ezt a munkát elkezdted csinálni, a 2000-es évek közepén járunk, akkor mi volt a te pontos munkád ott? A célokról már beszéltünk, de ezt kifejthetjük, illetve hogy fogadtak téged? Hogy fogadták ezt a gondolkodásmódot? Meg a személyes motivációt. Igen. Én a bátyámnak a nagyon jó barátnő, aki aztán én is nagyon jobban lettem vele, egy fogorvos nőnek a buliján találkoztam Batta Andrással, aki akkor rektor helyettes volt. És akkor beszélgettünk, és én elmondtam, hogy szerintem ez ugyanúgy egy vállalat, minden egy profi biznisz, egy alapítvány is, csak nem abban mérjük a sikert, hogy mennyi a nyeressége, de ugyanúgy kell működtetni, és hogy mi az, ami ebben kell működtetni. És fölhívott az András egy nappal később, hogy ő sokat gondolkozott, és hogy őt van egy ilyen nyomás, hogy legyen ő a rektor, és hogy ő ezt elvállalná, ezt a rektorságot, de tudnék neki ebben segíteni. Tehát innen jött a felkérés, és engem az fogott meg, hogy amikor én benne voltam nagyon hosszú ideig Amerikában, New Yorkban egy igazgatóságban, a Paul Newman alapítványának az igazgatóságában, és egyszer volt egy vacsora, amin akkor nagyon érdekes és izgalmas emberek voltak ott, de az látszott, hogy Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem az Amerikában egy brand. Az, hogy New Yorknak azt hiszem Budapest egy testvérváros, és egy csomó minden más, ami azt gondoljuk, hogy mennyire magyar, az nem. Tehát a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem az egy fantasztikus brand, mert ezt folyamatosan azok a elképesztő művészek, Liszt Ferenctől kezdve, de utána folyamatosan mások, Bartók, és aztán híres karmesterek, és Figyes, Kertész, stb. Karmesterek, zeneszerzők, a kortárs zeneszerzőkben, Kurtág vagy Ligeti, ezt folyamatosan, ezt a brandet fenntartják. És tehát, hogy ez egy olyan valami, ami rossz magyarsággal el van adva. Tehát ebből lehet, nagyon sok mindent ki lehet hozni, ha megérti, hogy a benchmarkolás az nem Hegyeshalom és Záhony között van, hanem egy globális versenyben kell neki a legjobbnak lenni. Uh-huh. És a globális versenyben az a legjobb legyen, akkor az úgy tud lenni, hogy a legjobb szolgáltatást adja, és úgy méri magát a többiekhez, és ebben gondolkozik, hogy ő szolgáltatást ad. Nem egy én vagyok a hatóság, aki kiadja a jogosít, vagy a bizonyítványt, hanem szolgáltatást ad. És akkor egy ilyenfajta gondolkodás tudott elindítani, nem indítottam el, Batta András indította el, ő csak nyitott volt arra, hogy ezt meghallja. Létrejött egy tanácsadó testület. Én tudtam belehozni néhány céget, akik ingyen és bérmentve fölmérték, hogy mi az, ami van a Zeneakadémiában. És akkor anyagilag, vagy hogy mérték föl? Hogy ebben volt egy könyvvizsgáló cég, a Deloitte, volt egy ügyvédiroda, volt egy kommunikációs cég, hogy ma hol tart a Zeneakadémia ezeken a területeken. Értem. És akkor hogy ebben hogyan kéne átalakítani, és ehhez kell olyan gondolkodású ember is, akik ebben partnerek, és akkor a Zeneakadémiának a CIB-nek a volt vezérigazgatója oda ment ilyen Chief Operating Officernek, aki pont akkor előtte felállt a CIB-ből, és én adtam egy nagyobb támogatást, amiből aztán egy ilyen business development csapatot föl tudtak hozni. Tehát kellenek olyan emberek, akik ezt értik. Nem elég, hogy értem, hanem hogy akik ezt meg tudják valósítani. És akkor szép lassan ez a pénzügyi igazgató, a Kord Ferry fejvadász cég is ingyen dolgozott, és ő választotta ki azt, hogy akkor hogyan legyen a üzleti világból jött a pénzügyi igazgató. Tehát, hogy lett egy kritikus tömeg, aki együttműködve a civil szférából, vagy oktatási szférából jöttek el, átalakította ezt a kultúrát, és a Zeneakadémia egy szolgáltató cégé nőtte ki magát, és ez volt az eredménye, ami miatt akkor
tudtuk azt képviselni és segíteni, hogy megkapja azt a támogatást, ami szükséges volt az ingatlan felújításához. Mert ez nem egy ingatlan projekt volt, ez nem egy hardware projekt volt, hanem ez egy szoftver projekt volt, amihez kellett a hardware. És ez egy nagyon nagy különbség. Mai napig ezt látod a Zeneakadémián, hogy így működik? Nem látom, hogy mi van, csak azt láttam a Zeneakadémián, hogy és én amikor visszamúltam, akkor elhatároztam, hogy semmiben, amiben az állam benne van, én nem veszek részt, és ezt megszegtem a Zeneakadémiával, mert olyan vonzó volt, és 10 évig ezt próbáltam segíteni, de azt láttam, hogyha jön egy... Hánytól hányig? Azt hiszem 2005-től volt 14-ig az András, tehát én azt hiszem 4-től 13-ig, vagy valami ilyesmi 9 vagy 10 évig csináltam. És azt láttam, hogyha jön egy más vezető, és jön egy más rendszer, akkor egy perc alatt meg lehet válogatni. Nem lehet fenntarthatóvá tenni, mert egy új miniszter és egy új rektor és egy új gazdasági tanácsba kijelölt emberek egy perc alatt meg tudják ezt változtatni. Tehát engem az érdekel, amiket fenntarthatóvá lehet. Ebben a közel 10 évben, amíg ott voltál, így láttad a fejlődést, tehát akkor abban láttál előremutató lépéseket? Abszolút. Abszolút. Az oktatás, szerintem az oktatásban az a fajta szemlélet, hogy ez egy szolgáltatás, és hogy ez egy nemzetközi szolgáltatás. Mert rengeteg nemzetközi diák van. És abban mi versenyzünk a legjobbakkal, a Juilliard School a New Yorkban, az a benchmark. Ez a fajta gondolkodás, és ezt az átalakulást abszolút láttam. Az, hogy utána, amikor bejött a felújítás után ez a rendezvény, hogy a rendezvény, a Zeneakadémia, mint egy rendezvény központ, az is próbáljon meg nemzetközileg gondolkozni, azt nem láttam. Az megmaradt amilyen volt. Mennyi energiádat vitt el az, hogy az ellenlábasokkal hadakhoz? Sok ellenlábas volt, vagy rossz akaró, vagy hogy mit akar ez, most mi ez? Beleszól a mi dolgunkba, ugye? Nekem nem vitte el az energiámat, mert én egy tanácsadó voltam. Ha valakinek, akkor ez a Battának, meg annak a csapatnak vitte az energiáit. De hogy én egy kibic volt, külső kibic voltam, aki próbálta segíteni, adott is támogatást is, tehát hogy benne volt a skin in the game, én is betettem egy jelentősebb összeget ebbe, hogy ezt támogassam, de hogy ez nekem nem volt ebben nagy küzdelme. Nekik volt. Hogy látod most egyébként, hogy beszéltünk arról, hogy sok nemzetközi diák megy az ilyen elit oktatási intézményekre be. Ilyen szinten a Magyar Zeneakadémiának a megbesültsége javult, vagy romlott az utóbbi 10 évben? Ne is menjünk csak 15-20 évre vissza, az elmúlt 10 évben. Nem tudom. Én azt tudom, hogy amikor az én közreműködésemnek, a segítésemnek vége lett, akkor én azt láttam, hogy ez a fajta szolgáltatás, ez egy nemzetközileg versenyképes szolgáltatás. És mert a tartalommal soha nem volt probléma, a mindsettel, a gondolkodással volt probléma, hogy akkor a tanárnak ott kell lenni pont időben, és úgy kell hozzáállni, és a központban pedig vagy az irodában meg úgy kell megbecsülni ezeket a diákokat, és úgy kell segíteni őket. Szóval hogy ilyen dolgokban volt inkább hiány, mint abban, hogy a tartalom mindig ott volt, mert fantasztikus tanárai voltak, és biztos vannak egyéniségek. De hogy ez a fajta a kiválóságra való törekvés, mint az egyes számú szempont, azt én nem annyira érzékelem, de csak kívülről látom. Én azt látom, hogy inkább az elvárásoknak való megfelelés lett az egyes számú prioritás. Az elvárások azok inkább a fő támogatónak az elvárásainak való megfelelésről szól. Az fontos, hogy egy nemzetközileg jegyzett, híres művész, stb. Legyen a Zeneakadémiának az első számú vezetője. Ugye most is vannak ezzel kapcsolatban ilyen kis viták, és nem is akarnék ebbe belemenni, csak hogy fontos az, hogy az első vezető egy ilyen szimbólum legyen, akivel tudjuk azonosítani a magyar zenét, a magyar zenék kiválóságot, vagy igazából legyen ez egy jó intendáns. Tehát számít az, hogyha egy szimbólum a Zeneakadémia rektora, első számú vezetője? Én azt gondolom, hogy nem. Az számít, hogy egy jó vezető legyen, de az számít, de egy jó vezetőnek, a Zeneakadémia vezetőjének tudnia kell, hogy kell a sztárokat menedzselni és maga mellé állítani. Nem neki kell lenni sztárnak. Egyébként zenéhez alapvetően kell értenie, vagy értenie azt, hogy hova ágyazódik be, és mindenhova, és hogy ennek mi a lényege?
Hát, hogy a zenéhez, vagy alapjában vagy a zenéhez és az oktatáshoz valamilyen szinten kell értenie, de nem kell neki egy elképesztő zenésznek lennie. Lehet egy jó menedzser mondjuk a pénzügyi szférából is? Hát, hogyha egy zeneértő, nem tudom. Én azt gondolom, hogy inkább valaki, aki közelebb van a zenéhez, de hogy legyen benne kellő alázat, kellő nyitottság és kellő kételj ahhoz, hogy azt, ami ehhez kell, ami egy pénzügyi gondolkodás, ami egy marketing gondolkodás, ami egy szervezeti gondolkodás, és egy HR gondolkodás, piaci gondolkodás, azt tudja, vagy olyan emberekkel vegye körül magát, és tudja ennek a fontosságát, hogy ezen múlik szerintem. Igen, mert ha ő maga nem érzi át, akkor Fabatkát sem ér. Akkor tehát, ha nem teszi magáéval gondolatot, hiába van neki jó tanácsadója, az nem jelent semmit. Akkor ez egy egojáték lesz. Igen, akkor az arról szól, hogy én vagyok a sztár, és akkor mindent én oldom meg. Az meg nem egy fenntartható valami. Igen. Milyen kilátásokat látsz Magyarországon ezzel kapcsolatban? Milyen folyamatokat látsz-e? Van-e benned optimizmus ezzel kapcsolatban, hogy ez valami szinten is vissza fog csatornázódni ahhoz a gondolkodásmódhoz, amit te képviseltél? Én azt gondolom, hogy egy nagyon világos változás van, és erről a digitális exponenciális forradalomról szoktam is néha beszélni, hogy van a világban, ami azt jelenti, hogy aki ezt nem érti, az lemarad. Ha lemarad, akkor annak konzekvenciái vannak. Ha konzekvenciái vannak, akkor az előbb-utóbb kikényszeríti azt, hogy változzon. A Nokiát szoktad például, akkor meg a Kodakot, ugye? Igen. És hát, de rengeteg másat lehet mondani, sőt, azt lehet mondani, hogy az S&P 500-ban, abban a 500 cégben, aki a New York-i tőzsdének ezt a Standard Poor's ebben benne van, ebben a kosárban, abból szerintem, tudom én, 100-150 nem lesz 5 év múlva, vagy 10 év múlva. Mert hogy ez tényleg nagyon nehéz érteni lineáris gondolkodással ezt a fajta exponenciális változást. Az exponenciális változás és a tudásalapú gazdaság azt jelenti, hogy az embereknek ebben az új világban a kreativitásra, a kritikai gondolkodásra, kollaborációra, kommunikációra, hibázás kultúrájára van szükség. Az pontosan mit jelent, hogy a hibázás kultúrája? Hogy merjek hibázni, igen. És azonnal szembe tudjak nézni. Ismerjem akkor be. Igen, és azonnal tudjak változtatni rajta, mint egy applikáció. Tehát nem tudsz mondani jó applikációt, tökéletes applikációt, olyat tudsz mondani, ami elég jó, megkapod, és részben a te visszajelzésed alapján egy hónap múlva kapod azt, hogy töltsd le a korrekciót. És folyamatosan töltöd le a korrekciót. Nincs tökéletes, elég jó van. Igen. Tehát, hogy így működik igazából ez a fajta gyorsan változó világ. Ebben azok az emberek tudnak, és azok a rendszerek, és azok a szervezetek tudnak működni, amik felnőtt viszonyokat hoznak létre. Amik hierarchiában működnek, ahol csak fönt van a döntés, és a gombostű beszerzést is fönt döntik el, bocsánat, hogy milyen színű gombostűt vegyünk meg, azok nem tudnak működni, mert nem tudják felvenni a versenyt. Felnőtt viszonyokat igényel az egész dolog. És hogyha egy oktatás nem felnőtt viszonyokat oktat, akkor az a környezet le fog maradni, mert nem lesznek elég emberek, akik ezt értik, mert hierarchiában nevelkednek. Föntről mondják meg, hogy visszatérve az első példára, Batthyányit meg kell tanulni, és ezért meg nem kell. Nem. Keretrendszert kell adni, és azon belül utána ezekre kell fókuszálni, hogy hogyan tudom én magam kihozni a folyamat tudásommal, hogyan tudom azt erősíteni, és előrébb lépni. És ilyen szempontból én nem vagyok nagyon optimista a közeljövővel kapcsolatban. A régiókon tekintve. Hát a közép-kelet-európai régió tekintve. A közép-kelet-európai régiót szétválasztanám, mert azt gondolom, hogy van egy pár hely, amelyik nagyon pozitív, amelyik ez a fajta felnőtt gondolkodásban működik. Baltikum például ilyen, vagy Csehország sok szempontból ilyen. És vannak olyan helyek, amelyek meg a hierarchiát tartják meg. És akkor azoknak meg úgy gondolom, hogy az a következő lépés, hogy lejjebb szakadnak, és aztán változtatni kényszerülnek. Tate Gallery. Igen. Mesélj egy kicsit az ottani munkádról, az ottani pozícióról, mert nem klasszikus pozíció ez, ugye az akvizíciós bizottság tagja vagy, ami Kelet-Közép-Európára fókuszál. Ez mit akar? Milyen foglalkoztok ti ott bent? A Tate 10 évvel ezelőtt úgy döntött, vagy nem több évvel ezelőtt, de több mint 10 évvel ezelőtt úgy döntött, hogy az ő gyűjteménye túlságosan Nyugat-Európára és Egyesült Államokra fókuszál.
és hogy ő egy globális intézmény, hiába van mind a 4 Tate múzeum, ugye a Tate Liverpool, Tate St. Ives, Tate Britain, meg a Tate Modern Nagy-Britanniában, ő egy globális intézmény. Az egyik vezető kortárs művészeti galéria, és globális. Ha globális, akkor gyűjteménynek is globálisnak kell lennie. És ő, neki hiánya van Dél-Amerikával, Ázsiával, Afrikával és Kelet-Európával, Közép-Kelet-Európával kapcsolatban, és erre létrehozott ilyen komitikat, akinek az a feladata, hogy mindenki támogat egy minimum összeggel, és ebből a pénzből, ebből a Tate arra dedikált kurátorai javaslatot tesznek arra, hogy mit vásároljon a Tate abból a régióból, az 3 kurátori körön kell átmenjen, mire oda jön a komité elé, hogy ezeket javasoljuk, és azok több, mint amennyi pénzt összejött, és akkor mi döntünk abból, hogy ebből a javaslatból mit vásároljon a Tate. Ezen felül lehet adományozni, ezen felül lehet még sok minden más csinálni a Tate javára, és ennek a Közép-Kelet-Európai Bizottságnak, amit régebben úgy hívtak, hogy Russian Eastern European Committee, és akkor a háború kitörésékor ezt át kellett nevezni, és akkor lett a Central and East Europe Plus Acquisitions Committee. Ennek én vagyok a társelnöke, most éppen egyedüli társelnöke, de hogy én vagyok a társelnöke. És ezek az emberek, ezek egyrészt támogatják a Tate-et, másrészt azért sokat, van közük is sokat tesz azért, hogy a közép-európaisága a Tate-nek növekedjen, és ennek azért látható eredményei vannak, mert ha megnézzük hol milyen szólósok voltak, akkor volt Roman Ondák, a szlovák fiatal művész a Tate-ben, néhány évvel ezelőtt volt Marja Dóra szólósó, most a 3 Tate szólósóból tavasszal, az egyik Szezán volt, a másik Magdalena Abakanovics, lengyel textilművész, és Maria egy szlovák fantasztikus szobrász, folyamatosan van egy Anna Lupás szoba, és az a Tate akvizíció sora, ami az elmúlt 10 évben, meg adományok sora, amik azért beérkeztek a Tate-be, és befogadták, az azt eredményezett, hogy Tate állandó gyűjteményében is folyamatosan ott vannak a közép-európai művészek, tehát hogy rákerültünk a térképre. Milyen különbséget látsz te mondjuk a nyugat-európai alapból már meglévő gyűjtemény vagy darabok és a bekerülő közép-európai, kelet-közép-európai darabok között abban a tekintetben, hogy mondjuk társadalmi mondani való, ha van, vagy a szépről alkotott fogalom. Tehát mennyiben másak ezek a művek, mint amik nekik voltak eddig? Pont azt mondja a Tate, hogy ezek nem másak, hanem mennyire fantasztikus, hogy egymástól függetlenül bizonyos helyeken ugyanolyan izgalmas folyamatok mentek végig, ugyanolyan gondolatok fogalmazódtak meg, miközben nem nagyon tudtak egymásról, vagy csak nagyon laza szálon, és milyen fantasztikus minőség keletkezett különböző helyeken, és a dél-amerikai neo-avantgárd és a közép-európai neo-avantgárd mennyire elképesztően izgalmas, és amikor meg akarjuk érteni a művészettörténetet, akkor ezek nem kikerülhetőek. Azért voltak kikerülve, mert zárt világ volt. Tehát egy mai fiatal művésznek már nem számít nagyon az, hogy ebből a régióból jön. Ő egy globális versenyben van benne, de 60-as, 70-es években ezek zárt világok voltak. És nem jelent, tehát attól, hogy X és Y volt ismert, nem azt jelenti, és hozott valami újat, és ahhoz, hogy ismert legyen, ahhoz sokszor kell az, hogy valami újat hozott. Nem feltétlenül azért volt ismert, mert ő hozta azt az újat, vagy csak ő hozta az újat, azért volt ismert, mert egy olyan régióban is élt, amelyik segítette abban, hogy ő legyen ismert. Olcsó provokatív kérdés. A képzőben is megvannak mondjuk az ötvösök, kurtágok, ligetik? Megvoltak a 60-70-es években, pont a Marja Dóra egy fantasztikus példa arra, hogy ő egy olyan minőség, és van több ilyen művész, akinek a felfedezése, vagy újra felfedezése ez. Most én ezt igazából a Buena Vista Social Clubhoz hasonlítom egy kicsit. Ott is ugye az volt, mondjuk az kicsit extrémebb, de hát Kubában többen már abba is hagyták a művészetet. És amikor Ray Cooder oda ment, és aztán az eredménye lett a Carnegie Hallban ez a koncert, akkor fedezte fel a világ, hogy milyen elképesztő zenészek voltak ott, és onnantól fogva került az a zene be oda, ahol megérdemelt helyére bekerült. Itt is az van, hogy ezek a művészek fantasztikus művészek, de
zárt világban nem voltak igazán felfedezve, vagy nem voltak úgy felfedezve, hogy ezt a világ megismerjem. Azért benne voltak ezek a művészek különböző gyűjteményekben, elsősorban Németországban, meg Ausztriában, de nem volt ez olyan intézményesen meg. Az ekoszisztémában nem voltak benne, és ez nagyon fontos része, hogy az ekoszisztémát érteni kell, és abban benne kell lennie, mert azt tud valamit előrevinni, és ez mindenben igaz. A képzőművészetben is igaz, hogy nem elég valami jónak lenni, hanem jónak is kell látszani. Zenéről és a fotográfiáról tudjuk, hogy magyarok nélkül nagyon nehéz értelmezni világviszonylatban is. Továbbra is kérdezném, a képzőben is van ilyen jelentőségünk, vagy ott még we have a distance to go? Hát, hogyha megnézzük a fotográfiát, akkor alapjában, amikor arról van szó, hogy a fotográfia, a fotoművészet hogyan kezdődött, akkor az nagyon sok szor az brassai és közép-európai zsidó származású művészek, akik aztán végén Amerikába landoltak a többségük. De hogy André Kertésztől kezdve, Martin Munkácsi, Moholi Nagy. Így van, és Kepes György, és mások, szóval, hogy ezek elképesztő jelentősége volt nekik. És ugyanúgy igaz az abban, hogy amikor az avantgárdról beszélünk, akkor az avantgárd az volt az, ami ebben a régióban volt egy persze Berlinnel és oroszokkal és mindenki egész, de ebben a régióban volt egy, ahol ez elindult, és egy ilyen elképesztő útra. Szóval, hogy de amikor azt nézzük, hogy most kicsit leegyszerűsítve és nem teljesen lefedve, csak az egyszerűség kedvéért, egy Rip Rónai, aki egy fantasztikus művész volt, de a művészettörténet szempontjából ő inkább egy párizsi művész, hiszen akkor, amikor élt, akkor Párizs volt a művészet központja. Tehát, hogy nem feltétlenül az, akit mi gondolunk, hogy magyar, vagy közép-európai, az a művészettörténet, egyetemes művészettörténet is ugyanebben gondolkozik. Mert amikor Párizs volt a művészet központja, akkor éltek ott fantasztikus művészek, tanultak, dolgoztak, néha hazajöttek, de az nem egy olyan iskola, amelyikre azt lehet mondani, hogy az világmegváltó. De a cseh szürrealizmus az egy olyan valami volt, ami tök izgalmas, és bekerült vagy bekerül egyre inkább a megérdemelt helyére, és az avantgárd abszolút ilyen volt. Tehát az avantgárd és a fotográfia, amikor a Tét prezentált több mint 10 évvel ezelőtt, hogy számára mit jelent a régió, akkor az avantgárdot prezentálta, és a fotográfiát prezentálta. Te értesz a képzőművészethez, vagy csak szereted? Én alapján szeretem. És az biztos, hogy rengeteget változott a szemem az elmúlt 10 év alatt, mióta én a Tétben vagyok, vagy most már prágai Kunsthalléban is, meg egy pár ilyen dologban, de érteni semmiképpen sem gondolom magam egy értőnek, az ekoszisztémát megértettem. És az ekoszisztéma az egy nagyon fontos dolog. Melyik alkotás volt, amelyik legutoljára megérintett téged, ami úgy, ahogy te is fogalmaztál, igazán a szívedig hatolt? Amikor azt gondoltad, hogy ez betalált. Ez melyik volt? Tudunk egyet vagy kettőt mondani? Az egyik ilyen az a Velence Biennálén volt a lengyel pavilonban Małgorzata Mirgatász, egy roma művész, aki egy híres olasz, nem tudom megmondani, hogy melyik templomnak a freskóit mintájára megfestette a saját családját azokra a freskók mintájára, és egy teremben körbe voltak azok a képek, amiket ő saját családról csinált, arra mintára, ami az olasz freskók voltak, vagy egészen lenyűgöző volt. És voltam a Téttel Dél-Koreában egy hétig, és egészen fantasztikus volt, amit ott láttam. Az a fajta, hogy egy katonai diktatúrából 50 évvel ezelőtt egy olyan vibráló és kultúrában is vibráló demokrácia lett, ami lett, és ez látszik a képzőzeti életben, és olyan művészek voltak ott, hogy a Nam Jong Pak az, akinek a Tétben is volt szóló kiállítása, és nagyon megfogott, de hogy több olyat láttam, aki egészen lenyűgöző volt. Majdnem mindenkitől megkérdezzük, hogy akik azt mondják, hogy ilyet én is tudok. Kell a
mai művészeknek alapszakmai tudással bírni, jól rajzolni, jó kollást készíteni, ismerni a művészettörténetet, vagy villámcsapásszerűen is kijöhet valaki anélkül, hogy előképzettsége volna? Abból, amit látsz ezekben a így nagyon-nagyon jelentős gyűjteményekben és a tendenciákból, te mit látsz? Hát én azt látom, hogy dominánsan azért az van, hogy kell, de ki lehet jönni anélkül is, és erre pont egy magyar példát lehet hozni. A zenében ez nem működne, az nyilvánvaló. Igen. Vagy kevésbé működne, ha bár a Ramonsról majd kell beszélnünk, ugye? Igen. Mindenképpen. De pont magyar példát is lehet látni, vagy mondjuk tulajdonképpen nem közül meg egy magyar példát. A magyar példa az Bozó Szabolcs, akinek nem volt ilyen képzettsége, és elkezdett unszolásra, egy barátja unszolására Londonban dolgozni, és ma egy hosszú sorbanállás van az ő műve iránt, elsősorban az ázsiai piacról, ahol ez a fajta animációs, kicsit ilyen gyerek figurák, ezek nagyon mennek, és hihetetlen pályán van rajta a Bozó. A másik az Maurizio Catalan, aki ilyen blockbuster kiállításokat csinál, és alapjában egy polgárpukkasztó műveket csinál, ahol ott van az ő feje, hogy áttöri a mennyezetet, ez a kiállítás, vagy éppenséggel ugye Angliában, vagy a Nagy-Britanniában nem nagyon szeretik, mert van ugye Washingtonban az a gyönyörű márványfal, a fekete márványfal, ahol a vietnámi háború emlékműve van, és a Maurizio Catalan csinált egy ilyen fekete falat, hanem is olyan hosszút, amiben az angol válogatottnak az összes vereségét véste bele. És akkor ez is egy ez egy punk gesztus. Igen, punk gesztus. A punk hogy áll? Muszáj megkérdezni, mert ez minden műsorban előkerül. A punk attitűddel és a punk zenével. Hát én akkor, amikor a Sex Pistols jött, hát igen. Akkor én nem értettem. Aha. És nem szerettem. Akkor én ez sokkal inkább ez azért még a kereteket betartó. És ma már nagyon értékelem az, aki a kereteket szét akarja verni és tágítja. Úgy gondolom, hogy ez egy idő után ez előre viszi a dolgot, még hogyha akkor éppen nem is el. Én is azt gondolom, beszélni mondjuk az, hogy punky gesztus, nem is feltétlenül zenéről beszélünk, meg 2-3 akkordról, hanem az, hogy szétcseszed a korábbi hagyományokat, és akkor ez egy gesztus. Nem? Na most visszatérve ugye itt ennek nem tudom, megfogalmazható az értéke ez bármilyen gazdasági pénzügyi szempontból. Ugye azt világosan látjuk, hogy a fesztiválok, komoly zenei projektek támogatói közt a legjobb óragyártók, a legjobb autógyártók vannak ott. Arról is sok szó esik, hogy a művészetbe, a kortárs művészetbe fektetni, mondjuk most képzőről beszéljünk, vagy akármilyen ágáról ennek, az mindenféle szempontból kifizetődő. Mit jelent ez a mindenféle szempontból kifizetődő? Nem tudom, hogy mindenféle szempontból kifizető, de azt tudom, hogy amikor arról van szó, hogy a legnagyobb vásárok, művészeti vásárok, ugye ez ma már, pont most tegnap jelentették, hogy az Armorit, meg a Chicago-it is megvette a Frieze. Tehát ez az Art Basel, meg a Frieze, aki most már világon több helyen van. Az Art Basel támogatja a UBS, a Frieze-et támogatja a Deutsche Bank. Én nem látok teljesen bele, illetve az egyikben talán jobban. A UBS a világ vezető vagyonkezelő cége. Neki abszolút megéri azt, és ezt ő ki is használja azt, hogy ő odahoz embereket, segít, ahol bejussanak, fogadásokat rendez, előadásokat szervez. UBS Lounge van Art Baselen, ezt ő használja. A Deutsche Bank eladta a vagyonkezelő üzletágát. Nem értem, hogy most újraépíti. Ez pusztán mecenatúra az ő részéről. Nem tudom, mi volt. Valószínűleg, igen, pusztán mecenatúra volt. Ő nem hozta ki ebből hosszú éveken keresztül azt, ami ebben benne volt. De például a Rolexnek vagy az Audinak a vezetői, például az Salzburgi Fesztiválról csak a jót mondják, hogy ez mindenféle szempontból megéri. Igen. Gazdasági szempontból is megéri. Abszolút. Egy brand azonosul egy másik branddel, és ez is egy nagyon fontos dolog, hogy az én brandemet, tehát amikor arról van szó, hogy a tétbe például bekerül valaki a támogatói ebbe a bizottságba, akkor egy több hónapos due diligence folyamaton megy át. Hogy megnézik egy csapat,
hogy az a brand, amit az ember képvisel, meg az a brand, ami a tét, abban az passzol-e. Tehát én azt gondolom, mindannyian brandek vagyunk, és hogy egy brandet mivel azonosítanak, és ilyen szempontból a Salzburg ünnepi fesztivál az egy olyan elit brand, amivel ha egy másik egy elit brand, egy óramárka vagy egy automárka, akkor azt érzi, hogy... Azért, mert aki a komoly zenét szereti, ennek szükségszerűen pénze van? Megmondom, hogy mire gondolok. Próbálom ezt a kérdést jól megfogalmazni, nem szokott sikerülni. Minőséget jelent szerintem. Azt érzékelem egy csomó helyen már, főleg Kelet-Közép-Európában, hogy a hangversenytermek, de akár a fesztiválok, jazz vagy könyvzenei fesztiválok sokkal inkább divatszalonokká váltak. Megmutatom magam, ott vagyok, pénzem van. El tudok jönni, tudom ezt élvezni, ha élvezem. Az értő közönség pedig sokszor azt mondja, hogy a nagy része az már a YouTube előtt ül otthon, mert nem tudja megfinanszírozni. Van-e ilyen trend, látod te is ezt, vagy nem, és ha van, akkor ez jó-e vagy rossz? Mit jelent ez? Hiszen tudjuk ugye, hogy az egész zeneipar átalakult olyan szempontból, hogy zeneadásokból már nem keresnek pénzt. Hát, hogy a streamingből. Streamingből, oké, nem annyit. Igen. A struktúrája átalakult, tehát a fellépésekből van a java. Igen. Ez így van, és ez hozza magával azt, hogy ezek a blockbusterek, ezek egyre drágábbak. Én azt gondolom, hogy ez jó is... Bocsánat, most komoly zenéről beszélünk? Igen. Jó is, meg jazzről. Komoly zenéről, jazzről. Jazzben én ezt nem annyira látom, hogy ez annyira lenne. Én azt gondolom, hogy egy Salzburgi fesztivál, vagy azok, amikhez cool ott lenni. Tehát, hogy jön egy ilyen... Operaházak, hogy egyszerűen azt lehet mutatni, hogy én ott voltam, és ez a kifelé mutogatás, ez benne van ebben az egészben. De ez mindig is benne volt szerintem valamennyire. Caparetti fantasztikusan énekelt, minden körülmények között ott voltunk az operában. Igen, így van. De ez mindig is megvan. Tehát a sznobság és a kifelé élés az mindig is ott volt ebben a dologban. És azért valahol ezek a márkák is részben ezt is képviselik, hogy akkor hát milyen kocsit van, milyen órát van. Presztízs, igen. Tehát ezek ebben benne van, és aztán van amelyiknél ez egy tartalomat, valamilyen értékrend mellé áll össze, de mondjuk pont akkor, amikor nem tudom én, Dieselgate van, akkor nehéz azt mondani, hogy te egy értékrend mellett állsz, amikor hamisítod az eredményeket, akkor igazából ez a presztízsről szól. Még egy másiknál lehet azt mondani, hogy ez az értékrendről szól. Szóval, hogy ez is úgy gondolom, hogy alakul, és hát ennek lesz egy újabb fogása, vagy egy újabb csavar ebben az egészben, amikor jön az augmentált realitás és a virtuális realitás, és az, amik most itt előttünk állnak ezekkel a szemüvegekkel és azokkal az élményekkel. Én arra emlékszem, hogy 10 évvel ezelőtt a Singularity University-n, amikor én az Oculus-t abban a fázisában kipróbáltuk, akkor nekem pont olyan élményem volt, amikor a dzsungelbe mentem virtuálisan, mint amikor a dzsungelbe mentem. Tehát, hogy az egy elképesztő élmény, ami azt fogja eredményezni, hogy mindenki el fog jutni a Machu Picchura, és mindenki meg fogja tudni élni azt az élményt, ami egy ilyen élmény, akár úgy érezve, hogy ő ott van azon a helyen. És akkor szerinted nem gond? Csak úgy, ahogy a 3D-s pulóver sem gond, meg ahogy a nem húsból hús. Nem gond, de ezekre mind meg kell találni a megfelelő választ, hogy ezek ne torlódjanak el, hogy csak a szereplő gárdának egy része jut hozzá ebből sikerhez. Akár anyagi, akár más sikerhez. Tehát az nem jó, hogyha ebből kirekesztődik valakik, akik kvázi rengeteget tesznek bele, és ugyanakkor ők meg ebből kirekesztődnek. És ez egy folyamat, ahogy volt például a CD után, ami jött, a letöltéseknél és egyebeknél, hogy volt, amikor a művészek ebből nem részesedtek. És ehhez jön egy csomó más technológia, legyen az a blockchain technológia, ami megteremti annak a lehetőséget, ugye például visszatérve csak egy pillanatra a képzőművészetbe, az NFT, kérdés, hogy mi lesz veled, az NFT pont azt teremti meg, hogy amikor fölértékelődik valakinek az ára, akkor abból továbbra is tudjon részesedni. Mert a blockchain technológiában lehet látni, hogy ki vette, hogyan vette, és minden alkalommal tud egy kis százalékot kapni a művész. Tehát olyan átalakulásban van az egész rendszer, amiben remélhetőleg eljut oda, amiben egy megfelelő, és persze folyamatosan fog alakulni, de hogy egy megfelelő egyensúly jön létre abban, hogy mindenki megtalálja benne a számítást. A közönség
méretében kisebb vagy nagyobb. Ugye az érzékeink, vagy 48-50 üzenet per nap, ami fogjuk fel reklámnak, eléggé el tudja vinni az ember gondolkodását, és megcsalja az érzékeit. A tudatunkkal fizetünk. Bravo. Na most ugye az van, hogy világosan látjuk azt, hogy a mai 20 év alattiak 10 meg 20 évvel ezelőtthöz képest kevesebb drogot fogyasztanak, kevesebb alkoholt isznak, kevesebbet. Mégis úgy látjuk, hogy nem, hogy ez rossz felé megy. Most ebben nem menjünk bele, hogy ez miért van. A zenében, a úgynevezett magas kultúrában, a kultúrsznobok, elitisták hajlamosak vagyunk, vagy azok azt mondani, hogy kisebb a közönség, már nem olyan értő a közönség. Tudsz erre hozni vonatkozó statisztikát? Vagy... De én azt gondolom, hogy a közönség szerintem egyre nagyobb, csak másképpen és más módon, mert a digitális fogyasztás meg láthatóan nő. Tehát, hogy átalakul ez a fajta közönség, és ebben a dologban még egy valami, amiről nem beszéltünk, hogy jön a mesterséges intelligencia nem csak abban, hogy hogyan fogyasztunk, hanem abban is, hogy hogyan hozunk létre valamit. Mondta egy baromi jó hasonlatot, azt kérlek oszd meg, hogy katasztrófák kellenek ahhoz, hogy egy rendszer tökéletesedjen, és ezt a mesterséges intelligenciáról mondtad nekem, és ez a... Igen, tehát hogy én azt gondolom, hogy az egy nagyon fontos... A repülést mondtad. Igen, egy nagyon fontos válasz, hogy arra, amit zajlik a világban, hogy globális ilyen code of conduct, tehát egy normák kellenek, és a repülésnek is megvan az alapnormája, ami azt mondja, hogy amikor felszállunk, akkor be kell csatolni a biztonsági övünket, föl kell az asztalokat állítani függőlegesbe, stb. És ez igaz akkor is, amikor Kambodzsába megyünk egy belső járaton, és igaz is akkor, amikor Londonban megyünk New Yorkba. Megvan ez a Code of Conduct. Ezeknek az új technológiáknak meg kell lennie a Code of Conduct-ja. A gén editálástól, a gén szabályozás, az őssejt kutatástól kezdve. Egy csomó mindennek az adatok, ugye, amiben azért valamennyire ez a GDPR-ra már alakul, egy csomó minden alakul, de ez nem arról szól, hogy ezt egy ország meg tudja mondani, mert globálisnak kell lennie. És hogyan tud globális lenni? Kik a szereplők? Hát a szereplői alapjában véve, Európát nézzük, akkor Európában ki az adat? Az adat az egyéneké. Amerikában ki az adat a vállalatoké. Kínában ki az adat az államé. Tehát szereplői kell legyenek a nagy vállalatoknak, szereplői kell legyenek néhány olyan civil szervezetnek, mint egy Bloomberg alapítvány bizonyos területeken, mint egy Gates alapítvány, akik olyan nagyján nőttek, hogy fontos szereplők, és szereplőinek kell ennek lenni bizonyos fontos államoknak. De ez nem úgy fog működni, hogy akkor egy perc alatt összejön az egész, hanem úgy fog működni, mint ahogy például a WTO működött, ahol hosszú-hosszú idő volt, mire Kína tagja lett. Tehát kell egy alapbázis, és kellenek, sajnos valószínűleg ez csak úgy fog működni, hogy közben kellenek olyan események, remélhetőleg kisebb katasztrófák, amik rákényszerítik az embereket, hogy ennek létre kell jönnie. És én voltam 10 év ezelőtt egy előadáson, az FBI-nak a jövőkutatósi vezetője beszélt, aki azt mondta, hogy az egyetlen dolog, amit az FBI el tud képzelni, az az, hogy a jó társadalom működik a rossz társadalom fölött. Tehát, hogy nincs az, hogy mert mire fölmegy az információ oda, ahol eldöntik a mai formájában, és visszamegy az információ, addigra elvesztette igazából a jelentőségét. Tehát, hogy a jó társadalom, amelyik messze a többség, csak a rossz társadalom, az hangos. Az egy hangos kisebbség. Azt halljuk. De hogy a jó társadalom kell egy bizonyos keretrendszerben, amit sajátjának érez, biztosítani a jó működést is. Alapvetően az egyén szempontjából te optimistább vagy az AI-jal kapcsolatban? Igen. De óriási veszélyeket látok, csak azt gondolom, hogy ez a veszélyek azt jelentik, hogy akkor lesznek katasztrófák, de úgy gondolom, hogy ha nem növünk föl, tehát az egyetlen megoldás ebben az irányban az egyén felelősségének a növekedése, a felnőtt viszonyok, a felnőtt működés, és valószínűleg ezt bizonyos helyeken csak katasztrófákra fogják. Részemről a legutolsó kérdés, mert ugye most éppen összefoglaltad azt, hogy az egyéntől mit várnál te, vagy mi lenne a jó ahhoz, hogy jobb legyen, és a másik mániád a vállalati működés, a professzionális működés. Közeltőleg tudjuk-e, hogy a vállalat szó annak mi az etimológiája, az, hogy corporation. Corpus,
test. Én kérek elnézést, ugye? Aha. Na most, ugye tudtam neked valamit mondani. Jó. Figyelj csak, a vállalati oldalról, ugye az agyon szapult, tényleg nagyon sok esetben, vagy az esetek többségében eddig felelőtlenül gondolkodó, eljáró, hiperglobális, és így tovább. Az egyén részéről most éppen elmondtad, a vállalati részről mi az, amire szükség van? Hiszen ugye a vállalati rész emberek alkotják. Szerintem ott azt tart a legelőrébb. Tehát az, ami elindult, ugye beszéltünk erről, hogy mind-heart, vagy heart-mind, tehát hogy agy-szív, vagy szív-agy, ez értelem vagy érzelem. Hogyha megnézzük, az egyik oldalon a skálának a szélén van az teljes értelem, a másik oldalon van a teljes érzelem, akkor szerintem a politika az teljes érzelem alapján működik jellemzően. De a vállalati szféra, amelyik teljes értelem alapján működött, jelentősen elmozdult az érzelem felé. Hogy coolnak kell lenni, hogy szerethetőnek kell lenni, hogy felelősnek kell lenni. Ezt részben vagy saját maga elhatározásából, vagy rá kényszerül, mert a fogyasztói, a dolgozói nem kap legjobb fiatalokat nem kapja meg, ha nem így működik. A tulajdonosai, a nagy nyugdíjalapok elkezdik ezt nyomni. Ez egy nagyon kemény és nagyon látványos irány. Tehát az van, ami szerintem a legelőrébb. Persze egy csomó olyan van, amelyik nem így működik még, de ez rengeteget lépett előre, és rengeteget fog lépni előre. Ezzel én nem látok problémát. Én még visszatérnék az AI-ra, egyébként túl sok időnk már nincsen, egy-két kérdéssel lennék még adós. Milyen veszélyeket látsz az AI terjedésében és működésében? Említetted, hogy vannak veszélyek. Tudnál mondani egyet-kettőt, amire céloztál? Amit mi is megértünk. Hát ez minden ilyen technológiának megvan a jó és a rossz lehetősége. Tehát, hogyha arról van szó, hogy géneditálás, akkor most megint nem profin mondva, csak hogy az egyik oldalon megvan a lehetősége arra, hogy egy olyan betegség, ami egy génnek a módosulása, és tudjuk, hogy anélkül a gén nélkül lehet élni, akkor azt ki lehet vágni, van ez a CRISPR módszer, és akkor tehát megvan a jó esély arra, hogy bizonyos egy gén módosulás okozta betegségeket el lehet tüntetni, ami fantasztikus hír. De ebben a géneditálásban az is benne van, hogyha hosszú távon szeretnék egy 1,87 cm szőke, kékszemű úszóbajnok gyereket, arra is megvan a lehetőség. Tehát, hogy mindennek megvan a jó oldala, és megvan a rossz oldala. Értem. És azért kell ez a fajta keretrendszer, ami azt mondja, hogy na ez igen, ez már nem. Igen. Az AI-ra szintén visszatérve, ugye nyilatkoztad egyik interjútban, hogy pont azért, hogy a mesterséges intelligencia alapvetően a kocka, az adathoz köthető dolgokat veszik el, ezekhez a területekhez köthető dolgokat veszik el az ember életéből. Ezért javasolt szerinted az, hogy az oktatásunkra, az emberi oktatásnál az érzelmi intelligenciára és a kreativitásra kell fordítani figyelmet. Nagyon megkapott ez a gondolat. Azt teremti a munkahelyeket. Igen, az, amit a mesterséges intelligencia nem tud kínálni. Igen. Minden mást a mesterséges intelligencia jobban tud csinálni. Lesz erre elég hely, hogy megtöltsük ezeket a munkákat, Abszolút. Ezeket a lehetőségeket kreativitással és érzelmi intelligenciával? A jövő az mutat ebbe az irányba? Én szerintem igen. És azt is jelenti, hogy ugyanakkor meg azért az is látszik, hogy egy csomó minden változást történik a világban. A tulajdonló gazdaságból megyünk a megosztó gazdaságba. Nem kell nekünk kocsink lenni, hanem egy kocsi flottának a tagja vagyunk, és akkor amikor kell, akkor igénybe veszünk egy kocsit. És így tovább az Airbnb-től kezdve egy csomó olyan irány van, ami arról szól, hogy igénybe vesszük. De nem tulajdonjuk az egészet. Tehát ez a sharing economy, a megosztó társadalom az amilyen irányba megyünk. Átalakul az, hogy mi az, ami kell. Ha van egy 3D-s printerem, és ki tudom printelni a kajámat, mert hogy egyébként ugye van már olyan étterem, ahol 3D-s printeren printelték ki a kaját, nem csak a székeket, meg az asztalokat. Szóval hogy elképesztő minden technológiai változáshoz az olyat, ami azt eredményezi, hogy az élet, az alapvető hozzáférés az élethez, az könnyebbé válik. És akkor mi az, ami megtöltjük tartalommal? Szerintem ezt tudja megtölteni tartalommal. Szerintem a művészetnek a jelentősége iszonyatosan föl fog nőni. Meg fel fog értékelődni, mert azt tudja megtölteni tartalommal.
és lehet, hogy alapjövedelem lesz majd a világban, mert ebben kísérleteznek különböző helyeken, de attól még nem leszünk boldogok. Az azt jelenti, hogy elveszik azt, hogy boldogtalanok legyünk, meg küzdünk azért, hogy nincs meg az alapműködéshez elegendő forrásuk. De mitől leszünk boldogunk, hogyha önmegvalósítás, hogyha meg tudunk impulzusokat hozzájutni. Társas kapcsolatokról, egyebekről. Ez mind erről szól, érzelmi intelligenciáról szól, kreativitásról szól. Ebbe az irányba megy a világ. És a humor, ugye? Tehát a humor. Végül mindenképpen szeretnének megkérni arra, ugye vezető humor nélkül, hát nem a legjobb. Paul Newmannel ez hogy kezdődött, ugye? Az a barátság, ami a Hole in the Wall Camp. Igen, én bekerültem. És megbotránkoztatni ott esetben, ugye volt szó a punkról, ugye? Hogy megbotránkoztatni, és ki veszi a lapot, ki nem veszi a lapot. Hogy volt a sztori? Ez úgy volt, hogy én bekerültem az írtábornak az igazgatóságába, és az írtábor, amit a Paul Newman hozott létre, és az írtábor megkért, hogy én képviseljem őket az amerikai Paul Newman alapítványos igazgatóságba, és akkor már másfél éve ismertem a Pault, aki nagyon shy, nagyon szégyenlős ember volt, mint nagyon sok híres színész egyébként ő is, és beszélgettem néha, de nem volt neki elég barátja, nem keresett új barátokat, és akkor egy alkalommal egy közös ismerősünk, aki a New York City Centernek a vezetője, meghívta a feleségemet, meg engem egy közös vacsorára Paul Newmannel és a szintén kétszeres Oscar-díjas Joan Woodward feleségével. A felesége nem tudott jönni, de én mentem, és beszélgettünk arról, hogy milyen fontos gyereknek maradni. És kérdezte a Joan, a Paul Newman felesége, hogy lehet az, hogy volt befektetési bankár megmarad gyereknek. És akkor elmondtam azt az igaz történetet, hogy amikor a 20 legfelső vezető összejött és prezentált, és én prezentáltam Londont, akkor a New York-i vezető az egy szakmailag jó, de egyébként emberileg hozzám nem közel álló ember volt, és ezt én meg is mondtam neki, hogy nem tartom őt sokra emberileg, de valamint fölbőszített előtte, és ezért a prezentációm előtt a szék alá tettem egy távirányítós fingógépet, aminek egy prezentáció közben megnyomtam a távirányítót, és aztán még egyszer megnyomtam, és akkor mindenki nézte őt, én meg folytattam, amit a sem történt volna, és a végén mondtam, hogy az nem ő volt. A Leslie Nielsen narratíva, ugye? Narratíva, igen. És nem is lett jobb a kapcsolatunk, nem volt ilyen szándék, és a Paul Newman ült velem szemben, mint ahogy te ülsz veled, ette a salátát, és mondta, hogy te vagy az én emberem. Mert kiderült, hogy ő abszolút megmarad a gyereknek, ő a Robert Redforddal folyamatosan egymást szivatták ilyen szórakozásokkal. És azt érezte, hogy akkor most érezte azt, hogy akkor engem közel enged. És akkor így lettünk barátok. Úgyhogy legközelebb én Londonban voltam, vettem neki egy fingógépet, és legközelebb New Yorkban voltam board meetingen, akkor nem volt ott, de küldtem a fingógépet, és egy levelet, hogy kedves Paul, milyen jó, hogy mind a ketten gyerekek vagyunk, barátőzete Péter, és aztán kaptam tőle egy levelet, ami azt mondja, hogy kedves Péter, köszönöm ezt a gonosz kis masinát, már hamarabb meg akartam köszönni, csak ki akartam próbálni. A próba nagyon jól sikerült, egy nagyon régi barátomat vesztettem el. Nagyon remélem, hogy ifjabb George Bush meghívja a fejére. Ez a barátőzettel. Ennyi. Egyébként nem is gondolnánk, hogy milyen sok közös fűző össze a legalpáribb dolgot, az ilyen univerzális dolgokkal. Ugye? Hát a vicc maga egyébként az, amikor kizökken az univerzumod, és akkor nem olyan választ kapsz, és akkor teljesen az univerzum törvényei hirtelen ismeretlenné válnak. Igen. És akkor a poén által vagy még ismeretlenebb lesz, alias angol abszolút humor, vagy picit helyre billen, és akkor oké. Erről szól a vicc, humor. Igen. Úgyhogy hát lassan sőt, hát most kell végeznünk, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok velünk. Szerintem ez a beszélgetés nyomokban tartalmazott értéket, nem? Köszönöm szépen, remélem. Ez komoly volt. Szatmári Róbert műsorát hallottátok. Enyhe katarzis legközelebb jövő hétfőn este 9-kor a Rádió Cafén. Ezt a műsort is megtaláljátok a Rádió Café Spotify oldalán.